Szeretettel köszöntök mindenkit, jó napot kívánok! Adásunk első felében jelentkezik közéleti rovatunk, a Heti Krónika. Ebben a medvék helyzetéről lesz szó. Majd ugyanennél a témánál maradva saját élményeiről beszél Dezső László természetfotós, aki az elmúlt évtizedben sok időt töltött a kárpáti barna medve közelségében. A reklámszünet után 4 órától beszámolunk a bukaresti belvárosi református templom, a Calvinum 50 éves évfordulós ünnepségéről, majd 13. kiadásával jelentkezik szembeszéd rovatunk. És akkor induljon is a Heti Krónika, átadom a szót a rovat házigazdájának, Mosoni Emőkének. Jó napot kívánok! Önök a Heti Krónikát látják. 2007-ben az ország uniós csatlakozásakor fokozottan védett állattá nyilvánították a barna medvét. 2016-ban betiltották a nagyvad trófeavadászatát is. Bár nem tudni pontosan hány medve él az országban, az tény, hogy az életterükből kiszorult medvék helyzete egyre nagyobb gondot okoz. Idéntől 8 év szünet után ismét vadászható lett a barna medve. A nyáron elfogadott vadászati és vadgazdálkodási törvény értelmében évente 426 medvét lőhetnek ki a vadászegyesületek. A természetvédők azonban attól tartanak, hogy az új rendelet visszaélésekhez vezethet. Amíg a helyzetet sikerül orvosolni, addig tetemes vadkárokkal, gyakori medvetámadásokkal és útszélén kolduló medvékkel kell számolnunk. Itt mindenféle mércél, elképzelhető minden. Medve, farkas, róka, megjött a saka, nyúl, hiúz, vadmacska, borz, vaddisznó, szarvas, minden van. Én gyermekkorom óta örökké szerettem vadászni. A medvét abszolút nem szabadott sok, most utoljára, s annak idején is úgy, hogy maga a engedély, névre szóló engedélye lehetett. Kiváltottad az engedélyt, kivizetted a taxát, és amikor kilőtted, akkor még elbírálta, hogy hány pontos. Minél nagyobb pont, annál többbe pénzbe került. Európában 18 ezerre becsülik a barna medvék számát. Ennek a populációnak javarésze Romániában él. S bár a medve felbecsülhetetlen ökológiai érték, a mindennapokban egyre nagyobb kihívást jelent az élőhelyükről kiszorult, lakott területekre bejáró, gazdaságokban kárt tevő medvék helyzete. A medve már a kommunizmusban is egy kiemelt és bizonyos szinten szigorúan védett faj volt. Az EU-s csatlakozással Románia átvette a teljes Európai Uniós, nem csak természetvédelmi, más szektoroknak is a törvénykezését. A legtöbb európai államban a medve nagyon ritka, vagy már a múltban ki is pusztult, vagy éppen csak, hogy van, ezért egy kiemelt védett faj. Ez akadályt jelent a fajjal való gazdálkodásban igazából. Romániában hagyománya van a medve vadászatának, mint amúgy más tagállamokban is, de ez konfliktus jelentett, és e fölött a téma fölött összecsaptak a társadalom különböző szereplői, és ennek az lett az eredménye, hogy betiltották 2016-ban a medvevadászatot, és azóta a éppen vadászat hiányára hivatkoznak, akik úgy érvelnek, hogy a vadászatnak fontos szerepe van a károk mérséklésében, vagy csökkentésében. Miután bejött ez a nagy szigorítás, hogy nem szabad a medvét vadászni, és szigorúan védett állat lett, az az igazság, hogy a vadász csoportok sem foglalkoztak a medve populációval, sőt, ha tehették, még az etetőkről is elkárgatták, hogy azoktól a vadaktól, amit szabad vadászni, azok elől, hogy ne egye meg az élelmet. Mivel, hogy így elszaporodtak, mi a legkönnyebb? Bejön a falu szélibe,
bemegy az állatok közé, megfogja, nem kell neki rádolgozzon a vadállattal, hogy fusson az őz, vagy a szarvas, vagy a vadisznó után, mert ő készen megkapja. Na nézzük, szemiglan vagy medvenyomot látunk. Ez is az ő nyoma, né? Sok mindent az ember, hogyha hivatalosan, ügyesen gazdálkodik, akkor fog létezni mindig mindenféle vad. Az ember a legnagyobb állat, attól fél minden. Na, de vannak olyan alkalmak, hogy például mész gombászni is, keresed a gombács, egy szihárba rámész a medvére, amelyiknek esetleg van két bocsa. A bocsok elbődítik, elsírja magát, vagy megijedsz egyet nyivalkol, a bájba az anyamedve az iparos malás tapotta. Na, azt hiszi, hogy azért én, ő is védi magát. A rétén most is van legkevesebb 5 darab az út mellett. Ott a víz, eszi a kukoricacs. Azok már megszokták az embert, megszokták a zajt, azt tudja, hogy ott kell még éljen, ott keresi a kaját. Az lejő, jól lakik, hajnalosan visszamegy ide az erdő szélében. Emberi környezetben azokat a tényezőket kell kiiktatni, amelyek bevonzzák, mint táplálék. Gondolok itt a gyümölcsre, a szemétre, vagy hogyha vannak háziállatok, akkor azokat védeni kell. A második fontos szempont az a védelem, a villanypásztoroknak a használata. Kinn a természetben meg bárhol ott lehetnek, viszont tudni kell, hogy az embert ugye az kerülik, és akkor az, hogyha megérzik a szagunkat, vagy meghallják, hogy jövünk, akkor biztos, hogy el fognak menni. Tehát parfüm használata, beszélgetés, hogyha ketten-hárman mennek az emberek, és ha meg egyedül mész, akkor azt szoktam mondani, hogy egy ággal vagy a turabotta néha egyet-egyet koppantani egy falra, és akkor azt meghallja időben, és akkor biztos, hogy el fog kerülni. Abban az esetben, amikor a medve mégis támad, vagy bemegy a településre, egy sürgősségi rendelet lehetővé teszi a kilövését, miután már minden más módszer, az előzés, az áthelyezés eredménytelennek bizonyult. Ilyenkor egy sürgősségi beavatkozó csapatot kell összehívni, ám ez a megoldás, bár azonnali közbelépésről szól, körülményes, időigényes, és legtöbb esetben nem bizonyul hatékonynak. Ezeket a dolgokat ugye még jobban megszigorították, akkor a bizottságot kell összehívni, mikor a medve bejön egy településre, hogy ott a polgármester, ott a rendőrség, ott a zsandárok, környezetvédelem, állatorvos, mindenki ott kell legyen. De hát mikor van egy ilyen probléma, hogy ott van benne a falu között, még ezt a sok embert összehívod, addig vagy csak ugyan egy embert megfog úgy, hogy ma hányszor történt, vagy azt az állatot ma megölte rég. Tehát én azt mondom, hogy ezeket a dolgokat hogy legyen ott valaki, ugye már nem bízunk egymásba, hát a helyi rendőr és a vadász egyesület kéne, ezt tettem, hogy ott a tűzoltóságtól a zsandárik és a polgármester, akkor ugye megtörténik az az eset is, hogy a polgármester nem meri meghozni azt a határozatot, hogy meglőjék a medvét. Mert abba a helybe jönnek, kivizsgálást indítnak a polgármester ellen, milyen formában, stb. Anyagilag ugye az a gond, hogy a polgármesteri hivatalnak jogköre van, vagy lehetősége van ezre az intervenciós csapat működtetésére. Ennek a csapatnak a működtetésére direkt állami keret nincsen. Hivatalok nem tudnak erre semmit, még egy pixet se tudnak ennek a csapatnak. Tehát erre jók a civil szervezetek, akik ezzel a témával foglalkoznak, mert pályázatokból besegítünk mindenféle felszerelésre, technikával, amire szükség van. Éjjellátó, távcsövek, walkie-talkie-k, bodycam felszerelni, hogy filmezzék le az egész történetet, hogy tudjuk utána visszanézni, elemezni. A Környezetvédelmi Szakminisztérium kezdeményezésére idén nyáron megszületett egy prevenciós kvóta, amely évi 426 medve kilövését teszi lehetővé. Ez a szám az állomány körülbelül 6%-át jelenti. A törvény továbbá 55 veszélyes nagyvad kilövését is megengedi. Momentul de față singura structură pe care are statul român care intervine cumva eficient sunt gestionarii de fonduri cinegetice, care gestionari sunt niște entități private care au un contract cu statul.
Adică nu putem spune că statul se implică cu ceva. Autoritățile statului, Agenția de Mediu, Garda Forestieră, Garda de Mediu, Jandarmeria au niște atribuții limitate. Unii centralizează date, unii dau amenzi. Până la urmă nu prea există o structură care să permită dezvoltarea unui sistem în jurul ei. Și trebuie să fie o structură a statului atât timp cât fauna e considerată ca fiind un bun comun. Atunci, în direcția asta, trebuie statul să asume niște decizii legate de cum o structurează întreg sistemul. În momentul de față, după părerea mea, e un sistem total destructurat. Nu ajută cu nimic, nici măcar comunitățile. Adică, până la urmă, trebuie să gândim un sistem care să fie de folos pentru toată lumea, nu doar pentru unii. Only the huntsman cannot solve all the problems. And we have to have the mayors involved, we have to have the associations, we have to have the NGOs, we have to have the farmers. Komplex megoldásrendszerre van szükség, amelynek része kell legyen a tudományos alapon, vadászati kvóta alapján visszavezetett vadászat, a habituált medvéknek a kilövése és a habituált medve állománynak a megszüntetése az egy óriási kihívás, ebben segíthet az azonnali beavatkozás, azoknak a medvéknek a kilövése, amelyek már beszoktak a településre, a betelepülésen támadnak, a településen tesznek tönkre istállókat, megtámadják az állatokat, Isten őriz, ember ellen támadnak, azokat az azonnali beavatkozásra lehet eltávolítani. Az egyre növekvő medve populációt azonban gyéríteni, csökkenteni vagy szinten tartani a vadászattal lehet. Különböző problémákra különböző megoldások kellenek. Az egész egyben lehet egy megoldás csomag, amelyel közelebb kerülünk a probléma rendezéséhez. Mi, amikor eljöttünk a minisztériumból, akkor egy 5-6 intézkedésből álló komplex csomagot hagytunk ott. Része ennek a periódikus, legalább 2 évenkénti felmérés a medvepopulációnak. Része ennek a genetikai minták alapján történő nagy adatbázis kialakítása. Része a gazdák támogatása, hogy villanypásztorral védjék a gazdaságukat, vagy a mezőgazdasági kultúráikat. Része ennek az azonnali beavatkozás. Része a vadászat. Mind olyan intézkedés, amely egybe csomagban tudja a problémát kezelni, ez sajnos a mostani vezetés nem viszi tovább. Tusnádfürdő évekig a városban kószáló medvék paradicsoma volt. 2021-ben az önkormányzat szakértők bevonásával dolgozott ki egy projektet a medvék településtől való távoltartására. A meghozott intézkedések sikeresnek bizonyultak, a fürdővárost ma már széles ívben elkerülik a barna medvék. Mivel Tusnádfürdő már mondhatni 90%+ turizmusból él, ezért számunkra nagyon fontos volt felismerni azt, hogy ha nem jöhetnek a turisták, nagyon kevés, és ők is csak azt olvassák a sajtóból, hogy itt a medvék eszik az embereket, ugye, ami amúgy nem történt, de hogy folyamatosan csak ezt lát a Tusnádfürdő medve, akkor arra ébredtünk rá, és kezdtünk kommunikálni a turisztikai szolgáltatókkal, és sokan felálltak, elmentek, mert féltek, Covid is van, medve is van, túl sok, vagy nem is jöttek. Mi elkezdtünk egy nagyon széleskörű monitoringot 2021-ben, városban 600 házszám van és körülbelül 400 villanypásztoregység, emberekkel kommunikáltunk rengeteget, és akkor azt mondtuk, hogy a célunk az, hogy nagyon-nagyon keveset találkozzanak az emberek medvével. A rendelet létrejötte után néhány nap alatt 10-15 medve lett elszállítva, tehát nagyon-nagyon gyorsan, nagyon sok munkát végeztünk. És akkor technikával, szakmai tudással, eszközökkel szereltük fel az intervenciócsapatot. Beavatkozások voltak, hulladékgazdálkodás terén gyümölcsfák lettek kivágva, nagyon sok minden, ami vonzotta be a medvéket. Illetve a legutolsó akció például az idén tavasz óta vannak új medvebiztos hulladéktárolóink, sokféle a városban. Ezeket Szlovákiából vásároltuk. Azok a medvék, amelyek mozognak a természetbe, azok jönnek, mennek, átjárnak, ez egy átjáró két hegy között. A kulcs az az, hogy ott marad-e a településen, kap-e fix kaját, vagy pedig kap egy olyan üzenetet az intervenciós csapattól, hogy ide nem szabad jönni, innen el kell menni, mert ez veszélyes. Tehát nekünk ez volt a döntés, ezt kell meghozzuk. Amikor elkezdtük, akkor 15 medve, Pocsostól 15 medve volt a város területén, minden nap jártak be, és a káresetek 90%-át egy anyamedve, 3 bocsal okozta. A rendelet, ahogy létrejött, ez a 3 bocsos anyamedve el lett ugye szállítva, és utána 2 hónapig nem volt káresetünk, holott a többi medve itt volt folyamatosan. De nagyon fontos azt is, hogy tudni, hogy melyik medve okozza a károkat. Ki kell őt venni, el kell szállítani, mert hogy erre nagyon-nagyon kell figyelni, nem minden medve okoz károkat. Kovászna megyében 54 medve kilövésére adott engedélyt a Környezetvédelmi Hivatal. Ám jóformán még el sem indult a vadászat, egy civil szervezet már is bírósági keresettel próbálja megakadályozni a törvény alkalmazását, azt követelve, hogy a Környezetvédelmi Hivatal függessze fel a kilövési engedélyeket.
Anul acesta, Parlamentul a adoptat legea 242, prin care județele care au avut probleme, asociațiile de vânătoare, care în Covasna sunt în număr de 16, dar 13 dintre ele au primit de la 1 până la 4 urși. Din păcate, o asociație, un ONG iubitor de mediu, de animale din Brașov, ne-a atacat în instanță și ne-a cerut să suspendăm autorizațiile de recoltare pe ordinul 410. La Tribunalul Brașov o să avem prima înfățișare în data de 30 octombrie și a venit un val 2, a atacat restul autorizațiilor. Termenul va fi pentru data de 6 noiembrie. Să vedem ce va decide Tribunalul Brașov, dacă va suspenda sau dacă va lăsa în continuare ca acești turși să fie extrași până la sfârșitul anului. La noi s-au dat niște cote, cum să zic, destul de modeste la ceea ce există. Anul trecut am plătit, de exemplu, peste 1 milion de lei pagube. Anul acesta am plătit până la ora actuală vreo 500 și ceva de mii de lei pagube. Deci sunt bani care statul trebuie să-i dea ca să despăgubim cetățean. Na minden nap valahol valamilyen kár van. Olyan napok is vannak, hogy 7-8 kár van a megyében, és mennek a környezetvédelemtől, hogy felmérjék, hogy azok a sok kiszállás, stb. És az embereknek kár, ugye már most mikor megfog egy tehént, ez a medve, jó, hogy azt mondja, hogy megállapítsa ez a bizottság, hogy annak a tehénnek ennyi az értéke. Igen, csak az az ember elveszti az állami támogatását, elveszti a tájpénzt, amit kapott, elveszti a borjut, ami van utána, ezeket nem számítsa senki. És azt a sok munkát, amit vele teszi, ugye, mert most, hogy egy fejős tehén legyen, annak kell legalább 4-5 év, hogy oda kerüljön. És ezeket a dolgokat úgy látom, hogy nem akarja senki megérteni. Decemberig kéne kilőni a kótát, na de aztán, hogy a vadász egyesület meg tudja oldani, hogy addig, amíg megállítsák, hogy vagy legalább ki tudjon lövetni, van még az idő kérdése. Annak most az a helyzet, hogy mindenki próbálgasson most egy kicsi pénzt legalább ebből bevegyen, hogy egy kicsit segítsen az egyesületeken, mert hanem itt nagy bajba kerül mindenki. A törvény ellenzői azt kifogásolják, hogy nincsen leszabályozva pontosan, milyen medvék kilövésére bocsátható ki engedély. Amit a rendelet megtilt, az a 2 évesnél fiatalabb bocsokat nevelő anyamedvék, illetve a domináns hímek kilövése. A 400 pont fölötti medvék trófeája pedig az állam tulajdonába kerül. Az állatvédők attól tartanak, hogy a vadászok visszaélhetnek a helyzettel. Az a baj, hogy az értékesítés az megint csak egy piaci kérdés. Azt akarom értékesíteni, mert legtöbbet ér, mert csak 3-at lőhetek ki. Akkor nyilván azt veszem elő, amelyik a legnagyobb. Az pedig nem az, amelyik a kukoricásban van a falu szélén biztos. Nincsenek kategóriákra bontva a megelőzés név alatt történő kilövések. Van egy szám és van egy olyan méretkorlát, ami fölött nem szabad kivinni a trófeát az országból, de ennyi. Nagyon nehéz lesz ezt mérni ennek a preventív minőségét ennek a számnak. Hogyha azt mondanánk, és ugye erről sokat beszélgettünk, hogy a települések környékére beszokott medvék, a kárt okozó medvék nagy része, akkor azt tűnne logikusnak, hogy a településektől távolodva egyre kevesebbet lövünk ki, települések közelében egyre többet, és utána párhuzamosan ezzel az intervenciós csapatot hatékonyabbá téve nem is engedjük azoknak, akik távol vannak, hogy közelebb kerüljenek. Ezt tűnne logikusnak mindenki számára. Így most egy-két vadászterületre van 2-3 medve, kérdezem azt én, hogy amikor mérlegelnek majd egy kilövésnél, azt nézik-e, hogy mekkora méretű, mekkora pontszámú, mennyit ér gazdaságilag, vagy hogy mennyi kárt okozott, vagy becslés szerint mennyit fog okozni, mert ezt nem tudom, hogy lehet mérni, ezt nem tudjuk mérni. Úgyhogy a mérleg valószínű a pénz fele fog hajlani, és hogyha ezt így lebontjuk vadászterületekre, nem csak ezt a 400 plusz számról beszélünk, akkor azt fogjuk látni,
ez az én becsésem, lehet, hogy nem így lesz, meglátjuk jövőbe, hogy minden vadászterület a legnagyobb medvét kilövette. És az, hogy ezt szakmailag hogy lehet alátámasztani, hogy a nagy egyedek populációból való kivételével, akik egyébként szabályozzák a teljes populációt, hogy fog csökkenni a konfliktusok száma a településeken, ez még nem tiszta, erre nem nagyon kaptunk válaszokat, vagy nem nagyon beszélgetünk erről. Úgyhogy most jön a vadászidény, és akkor majd megnézzük, hogy valahol mérhető-e, mérik-e, lehet ezt mérni, hogy van-e eredménye ennek a kilőtt egyet számnak. Nu a existat, din punctul meu de vedere, un dialog real niciodată. Dacă guvernul credea în ceea ce spun ONG-urile, încercau să susțină cumva ceea ce spun ONG-urile. Dacă nu credea, credea ce zic vânătorii, atunci se mergea pe alternativa vânătorilor. Dar nici unii, nici alții nu au reușit nu neapărat să-și impună un punct de vedere, dar să negocieze cumva cu autoritățile niște soluții comune, că până la urmă și unii și alții au soluții bune. Nu înseamnă că unii sau alții au... Toată lumea în sistemul ăsta care activează are ceva de spus și are o idee. Ideea este că a existat o moderare și o convergență către a spune ok, hai să facem așa, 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 testăm, implementăm, monitorizăm, vedem dacă produce efecte. La noi, de multe ori, se implementează sau se stabilește o politică, după un an și jumătate cineva vine și o schimbă. Zice, a, nu-i bun, alta. Nu avem continuitate nici pe ceea ce decidem să facem ca și abordare. Și atunci nu are cum să funcționeze. E annyira complex és összetett kérdés, hogy nagyon nehéz. Tehát itt az érdekek ütköznek, és ezért van ez az egész medve probléma, ami nem ember-medve konfliktus, hanem ember-ember konfliktus valójában, aminek a háttérben a mozgató rugója a pénz. Az évek óta fennálló helyzet megoldása még várat magára. A folyamatosan átalakuló minisztérium és a rengeteg hivatal között szétforgácsolódott adminisztráció képtelen hatékonyan kezelni a helyzetet. Az állam a megelőzés helyett kártérítésre költ, az önkormányzatokra pedig nem kis terhet ró a garázdálkodó medvék helyzetének a rendezése. Amíg a környezetvédők és a vadászok húzavonája tart, addig az életterükből kiszorult medvék szomorúan koldulnak az út szélén, vagy éhesen dézsmálják a gazdák terményeit és jószágait. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket! Heti krónikával jövő hétfőn jelentkezünk újból. Nézzék a magyar adást addig is. Viszontlátásra! Idén nyáron a Gyergyómedencei Összművészeti Fesztiválon, vagyis az Egyfesten a hegyi levegőudvarban látogattunk, ahol a házigazdák, a Bagosi Brothers Company tagjai különböző programokkal várták a rajongótábort. A zenekar gitárosa, Tatár Attila, vendégül látta Dezső László természetfotóst, aki mindennapi életünk része a Medve címmel tartott előadást. Dezső László az elmúlt évtizedben több száz napot és éjszakát töltött a Kárpáti Barna Medve Társaságában. Ezen tapasztalatait osztotta meg a Lekvárral készült dokumentumfilmben, továbbá a Medve című könyvében, az Egyfest keretében a fesztiválozókkal, és ezáltal velünk a magyar adás nézőivel is. Minden gyergyói, de most már szerintem turisták és talán Erdély szerte úgy ismerjük, mint az a fényképész, aki a rendszerváltás után elkészített azokat a hiánypótló természet és természeti fotókat, illetve olyan építészeti örökséget feleltározó és megörökítő fotósorozatot, amely aztán később megjelenhetett különböző kiadványok formájában, csak hogy néhányat kiemeljek közülük, a Gyilkostóról rendhagyó, összefogó fénykép és történetet bemutató könyv készült, ugyanígy a csíksomlyói kegyhelyről, nem csak a könyvekben meg képeslapokon láthatóak a fényképei, hanem ezek természetesen benevezett sok-sok neves nemzeti és nemzetközi fotós versenyre, ahol igen kiemelkedő díjakat és eredményeket szerzett. Elmondása szerint már körülbelül 3 évet is eltöltött az általa épített leseken, ahol az utóbbi években a medvéknek az életét kezdte szemlélni, és 2021-ben megjelent ez a gyönyörű könyv a Medve címmel,
több mint 200 fényképpel és hozzájuk kapcsolódó különféle történetekkel, amely körbejárja a medve témát, és át is adnám neki a szót. Fogadjátok szeretettel Dezső Laci. Szeretettel üdvözlök minden jelenlévőt, minden érdeklődőt, azokat, akik már találkoztak medvével, és azokat, akik ezután fognak találkozni medvével. Azt szoktam mondani, hogy amikor a medve kérdésről kezdünk beszélgetni, vagy okoskodni, az pont olyan, mint amikor csupasz kézzel belenyúlunk egy darásfészekben. Tudjuk, hogy meg fog csípni, azt is tudjuk, hogy mi leszünk a vesztesek, de azért ottan kotorászunk benne, annak ellenére, hogy tudnánk, hogy pontosan esetleg milyen következményekkel járhat ez. A medve egy nagyon-nagyon rossz marketing következtében Erdély társadalmának egyik legmegosztóbb tényezőjévé vált. Mivel az én medvés találkozásaim teljesen ennek az ellentétjét igazolták, meg bizonyították, akkor úgy éreztem, hogy még inkább közel kell kerülni hozzuk, akár fizikailag is, akár térben is, időben is, vagyis egyre több időt tölteni az ők társaságukban, és ellesni, lefényképezni, dokumentálni mindazon pillanatokat, amelyekre sokszor nincs is magyarázat. Így jutottam el oda, hogy óriási nagy napló adatbázis, fénykép adatbázis állt a rendelkezésemre, és akkor eldöntöttem, hogy ezt azért érdemes lenne a nagyvilágnak is megmutatni, hogy a medve nem föltétlen egy fenevad, nem föltétlen egy vérengző vadállat, hanem a medvének is van lelke, a medve is egy a természet részét alkotja, egy nagyon fontos részét, és másképp is lehet közelíteni hozzá, más szempontból is rá lehet világítani az ő életére, nem csak állandóan a negatív jelzőkkel felöltöztetni. Ma már Nyugat-Európában csak elvétve lehet találkozni medvével, és leginkább vadasparkokban vagy állatkertekben. Az első ország az Nagy-Britannia volt, ahonnan teljesen eltűnt a medve, de aztán jött Németország, jött Portugália, Spanyolország, Olaszország, és úgy ez a hullám terjedt el egészen Kelet-Európáig. Magyarországon az első világháború ideje alatt ejtették el az utolsó medvét. Manapság előfordul a magyar erdőkben is, vagy dombokon is medve, viszont a medvéknek élhető élettér nincsen. Ha nincs Magyarországon, van Erdélyben, Székelyföldön, a Kárpátokban. 1989. decemberig volt egy nagyon-nagyon fontos időszak, amikor a medvét csak az akkori diktátorunk Ceausescu és a kiválasztottak vadászták itt Erdélyben. 20 év alatt ez a diktátor több mint 350 darab aranyérmes, vagyis 350 pontnál nagyobb medvét ejtett el egyedül. Mikor meghalljuk ezt a számot, nagyon nagy fölháborodásra ad okot, de a 89-es forradalom után, mint a rendszerváltás után, amikor ilyen hatalmas nagy szabadság köszöntött Romániára, akkor általában évente több mint 400 medvét ejtettek el. 2016-tól egészen 2024-ig gyakorlatilag Romániában teljesen be volt tiltva a medvevadászata. A tavaly adtak egy prevenciós kótát, amely 144 plusz 50 darab medvéről szólt, de ennek csak egy részét lőtték ki. Azokat a medvéket, amelyeket úgy ítéltek meg, hogy közveszélyesek, azokra kaphattak kilövési engedélyt, de mivel nem volt ennek semmi pénzügyi vonatkozása, ez nem is volt annyira fontos.
Alig 2 héttel ezelőtt, vagy 3 héttel ezelőtt történt egy nagyon sajnálatos baleset a Bucsecs hegységben, melynek következtében 1 hét alatt a jelenlegi román kormány és a román parlament ismét megszavazta a medvék vadászatát, és egy nagyon érdekes, több mint 400 egyedes kilövési kvótát rendeltek el, és ettől várja most mindenki a megváltást, meg a megoldást. Az én személyes véleményem az, hogy ez egyáltalán nem fogja megoldani. És maximum hozzá fog járulni a medvék sorozatos és mielőbbi eltűnéséhez. Ugyanis az a 25 év alatt, amíg vadászható volt a medve, vagyis 1989. december és 2016 között, az alatt statisztikailag bebizonyítható, hogy a Románia erdében élő medvéknek a java elejtődött. Logikus, hogy minden vadász elsősorban a kapitális hímeket szerette volna levadászni, és azért adtak pénzt. Ezért sajnos, ha tetszik, hanem azt megállapíthatjuk, hogy a medve állomány eléggé el van korcsosodva. Nincsenek azok az igazi nagymedvék, amelyeket én például volt alkalmam látni 1989 előtt mondjuk a besztercei havasokban, vagy akár a gyergyói havasokban. Ma már nagyon-nagyon ritka, amikor egy-egy nagyobb példányt látunk. Az is igaz, hogy azok rejtőzködve érnek fenn a hegyeken, és azok ritkán merészkednek le a településekre. A görgényi havasokban egy frissen elvert medvebocs, amelyik 2 éves és néhány éves volt, gyakorlatilag odajött hozzám, minthogyha menedéket keresne. Nem azt mondom, hogy nem volt ez félelmetes ez a jelenet, de akkor is inkább az eseménynek a miértjére voltam kíváncsi, és egyre inkább kezdtem keresni ezzel a kismedvével való találkozást, amely végül 9 teljes évig tartott. Ebből számtalan képanyag készült ebből a kapcsolatból, rövid film, hosszabb film készült, készültek könyvek, és ami a legfontosabb számomra az, hogy egy életre meghatározó élményforrásá változott a medvével való kapcsolatom. Mint minden természetfotósnak, így a gyergyószentmiklósi Dezső Lászlónak is az volt a vágya, hogy nagy vadat fényképezhessen közelről. Egy nagyszerű tisztást is kialakított a görgényi havasokban, és várta, hogy lencse végre kapja az arra érdemes állatokat. Medvére fájt neki a foga, de kezdetben csak vaddisznók jöttek. Néhány nap múlva újra próbálkozott. Egy nagyobb medvebocsot talált a tisztáson, aki ügyet sem vetett a fotósra. Jó ideig kerülgették egymást, majd Laci kukoricát dobott neki, amiért cserébe a Maci megengedte, hogy lefotózza, egymás után többször is. Már kisgyerekkorom óta olyan közegben nőttem fel a besztercei, gyergyői és hagymás egység között, hogy ott
ott nem kellett nagyon messze menni az erdőre, tehát szinte az erdő dőlt a mi szülői házunkra, és nem volt a természet akkor ennyire zaklatva, ennyire zavarva, és szinte minden egyes alkalommal valamilyen vadállattal sikerült találkozni. Ez szenvedélyé alakult egy idő után, ma már letagadhatatlan életformává. A természetfotós a jó fényképekért hálából lekvárt vitt a Macinak, aki aztán jól meghempergőzött benne, így rá is ragadt a lekvár név. A kismedve elfogadta Laci közeledését, no meg a jutalomfalatokat is, amelyekkel a fotós megajándékozta. Hogyha én közeledek hozzá, akkor az neki tulajdonképpen azt is jelenti, hogy megérkezett a vacsorája, mármint nem én személyesen, hanem az én zsebemben van a vacsora. Medve, az az erdeinknek a dísze, és gyakorlatilag mindenhol van, még sincs, nagyon nehéz őt ellesni, megközelíteni, nem utolsó sorban jó fényképet készíteni. Jó előre meg kellett ismerni a medvéknek a szokásait, a medvéknek a viselkedését, az élőhelyét, és azt szerint tervezni. Én állítom, hogy egyetlen egy fénykép sem akkor készült, amikor a fényképezőgépnek az exponáló gombját lenyomtam, hanem nagy részük jól ki volt tervelve, jól ki volt azok a leshelyek választva, ahonnan, ahová lehetett várni a az alanyokat. Hát gyere ide, kicsikém! Hát hogy van? Hát olyan rég nem láttalak. Hát hogy vagy, kicsikém? Gyere hozzám! Lekvár, hát gyere! Lekvár bekerült a történelembe, úgy, mint Balú király, vagy Dörmögő Dömötör, vagy Laci Maci, vagy bármelyik másik híres medve. Ugye ezáltal Lekvár medve is egy legendává vált, de úgy, hogy ez most napjainkban történt, tehát nem kell évszázadokra visszamenni és megkeresni a legendának a forrását. Ez itt és most történt. Térben és időben, itt a görgényi havasokban, Székelyföldön, és most, tehát az elmúlt 10 évben. Lekvár, nézzél rám! Azaz, másszál fel a kütak regisze! Azaz! Sajnos Lekvárral tavaly január 17-e óta nem találkoztam, tehát gyakorlatilag egyik napról a másikra eltűnt. Nagyon sokat kerestem a nyomait, nem találtam meg. Azelőtt évben, vagyis 2022. augusztus végén volt egy kisebb incidens a Lekvárnak, ugyanis valahol olyan valamit evett, amitől ő szörnyen lebetegedett. Röviden magyarul megmérgezték Lekvárt, de sikerült a marosvásárhelyi Milvusz csoport vezetőivel és személyesen Borka Levent állatorvossal úgy közbelépni, hogy megmentettük Lekvárt akkor. Októberben már ismét ő volt ott az úr, és októbertől januárig szinte minden nap jelentkezett a megfelelő tisztáson, és január 17-én eltűnt. Azóta sajnos nem láttam, vártam. Mondjam azt, hogy még most is várom, tehát igazából ez a történet nincs lezárva. Sajnos a medve nem tud beszélni,
nem tud ügyvédet fogadni, és így nem tudja az ő mondani valóját sem közölni a nagyvilág számára. Nem vagyok én a medvéknek az ügyvédje, de én úgy gondolom, hogy mint minden éremnek két oldala van, és érdemes megismerni a miértjét is az eseményeknek. A közmédia, a szociális média és a sajtó legtöbb esetben ugye beszámol a medvével történt balesetekről, de soha nincs nyilvánosságra hozva, mert legtöbbször nincsen szemtanú, hogy mi is történt az a baleset előtti pillanatokban. Mert hogyha ezeket ismernénk, akkor talán jobban megértenénk minden egyes balul elsőnt medvés eseménynek a kimenetelét, hogy miért is következhetett be. Igazából voltak olyan pillanatok és olyan szituációk, amikor Lekvár társaságába sem mentem. De akkor már láttam, hogy ő dühös volt, és tudtam, hogy olyan előzmények voltak, amikre én nem tudtam rávilágítani. És a legtöbb medvés balesetnek is ez a legfontosabb oka, hogy nem tudjuk, hogy mi történt a baleset előtti pillanatokban a medvével. Nem tudjuk, hogy milyen negatív élményben részesülhetett, akár azon a helyen, vagy akár emberek által látogatott területeken. Nem olyan régen Sepsis Szentgyörgyön volt egy előadásom csupa természetjáróknak, és beépítettek embereket, hogy aztán a kényelmetlen kérdéseket fölteszik. És többek között az előadáson volt az az úriember is, akit néhány évvel ezelőtt szinte leszedett a bringáról, minden nap ottan biciklizett, és majdnem levette, egy orvos volt, tehát gyakorlatilag megtámadott. És akkor mind mondták, hogy doktor úr, akkor most már mondja el ön is az ön véleményét, és elmondta, hogy gyakorlatilag akkor értette meg, hogy tulajdonképpen mi is történt abban a pillanatban. Gyakran járt arra biciklizni, és majdnem minden nap látta a medvét a két boccsal, a domboldalban, az út szélén, a kukáknál. És azon a napon, amikor gyakorlatilag közel 100 méterről rászaladt, akkor teljesen egyedül van. Tehát valami történt a boccsaival. Az anyamedve életét tudná adni a boccsai érdekében. Tehát amikor valamilyen meghalljuk a medvének a, nem az üvöltését, hanem azt a jelzését, azt a riasztását, hogy ő utasításokat ad a bocsoknak, akkor attól a pillanattól kezdve nekünk nincs mit keresni a közelében. Nem az, hogy még elővesszük időben a mobiltelefonunkat, még bekapcsoljuk, még megpróbáljuk a vakut esetleg lekapcsolni, és elkezdjük filmezni vagy fotózni. Nekünk ott nincs mit keresni. Onnan hátra arc és eltűnni. És garantálom, hogy nem történik semmiféle bántódás. Csak az a legnagyobb probléma, és ezt statisztikailag ki lehet mutatni, hogy amióta megjelent a mobiltelefon, azóta hihetetlenül elszaporodtak a medvés problémák. Lehet, hogyha megértenénk a medve gondolkodás módját, és hogyha kezdjük ismerni az ő szokásait, az ő életét, akkor merem állítani, hogy ezen medvés baleseteknek egy tízede sem lenne. Talán az egyik legfontosabb íratlan szabály az, hogy ne akkor csatangoljunk mi is az erdőben, amikor a vadak aktívak. Ez a napnyugtától mondjuk napkeltéig való időszak. Este alkonyatkor a minden egyes vadállat fölkel a fekvőhelyéről, és elmegy a táplálékszerzés érdekében azokra a helyekre, ahol biztosan tudja, hogy van számára megfelelő táplálék. Ez az egyik olyan szabály. Tehát, hogyha mi napközben megyünk, akkor szinte biztos nem is látunk vadállatot, medvét is. Nagy-nagy ritkán, hogyha valami megzavarja az ő nyugalmát, és egyik helyről elmegy egy másik nyugvóhelyet találni, akkor valószínű, hogy van esély látni medvét, találkozni akkor sem. Másik talán egy ilyen íratlan szabály, amit én mindenkinek tudnék tanácsolni, hogy ne egyedül induljon el az erdőre.
hogyha társasággal megyünk, akkor ugye akarvakaratlanul zajt keltünk, akarvakaratlanul olyan pillanatokban beszélgetünk, amikor a medve ezt sokkal hamarabb meghallja, és el fog menni. Még lehetne így sorolni a szabályokat. Azt tudni kell, hogy a medve egy nagyon-nagyon kényelmes, egy nagyon opportunista lény. Ez azt jelenti, hogy a mások által jól kitaposott útakat, ösvényeket előkelően szereti ő is. Úgyhogy ne csodálkozzunk, hogyha a turista útvonalakon, az erdélyi útakon mindig látunk egy-egy medvenyomot, hiszen ő is azokat használja, csak teljesen más időben. Hogyha lehetséges, akkor ne bujkáljunk a bozótosokba olyan helyen, ahol már szinte átláthatatlan, átjárhatatlan. A medvék ezeket a helyeket szeretik ők maguknak kialakítani búvóhelynek, fekvőhelynek, nappali fekvőhelynek. És hogyha ezeken a helyeken nincsenek megzavarva, akkor nincsen semmiféle veszélyre okunk. Én még azt is el szoktam mondani, hogy ha lehet, akkor a házi kedvenc kiskutyánkat is hagyjuk otthon, majd otthon találkozunk vele. Az ő érzékszervei sokkal erősebbek, hamarabb észreveszik a medve közelségét, és ugye teljesen kíváncsiságból oda fog szaladni a medvéhez. Az biztos, hogy elővigyázatosak kell legyünk, és induljunk ki abból a feltevésből, hogy minden fa mögött ott van egy medve. És hogyha így indulunk ki, akkor nagy a valószínűsége, hogy egyáltalán nem is fogunk látni medvét, nemhogy találkozni vele. Még egy dolog jutott eszembe, amikor mesélte Laci azt, hogy mi minden történt már vele és a medvével ilyen egészen közeli helyzetekben. Mondta, hogy sosem nyúlt hozzá. Tehát a medve hozzá nyúlt, ugye lenyalta a kezéről a mézet, meg belenyúlt a zsebébe, de mondta, hogy ő soha nem tette rá a kezét, nem simogatta meg, mint egy ilyen plüsmacit. És hát ebből is látszik, ezt csak azért szerettem volna elmondani, hogy nyilván egy ilyen előadás után remélhetőleg majd picit bátrabban mertek menni az erdőbe, természetesen az írott és íratlan szabályokat betartva, de azért tényleg nem szabad elfelejteni, hogy itt egy vadállatról van szó, és bármennyire cuki, azért nem fényképezkedni, megsimogatni kell, mert akkor megtörténhet könnyen a baj. Köszönjük, hogy itt voltatok! Most pedig reklámszünet következik. Műsorunk második részében beszámolunk a bukaresti Calvinaum alapításának 50. évfordulójáról, majd újból jelentkezik szembeszéd rovatunk. Ne menjenek tehát messzire, pontban 4 órakor várjuk vissza önöket a képernyők elé. A magyar adás az, ahol legelőször láttam magyar urajzfilmet, például. Tudod? Ez tényleg így van. Na, ez egy gyereknek 90-es években, ez hatalmas dolog volt, ugye, mert nem volt rajzfilm sem. Tudjuk jó, hogy mi ment a román tévébe, a román adásokba. És azon szívül, ahogy mondtam, Magdira emlékszem nagyon jó, mikor nagyon fiatal volt, nagyon csinos. Mindig úgy néztem a tévébe, hogy fú, milyen jó neki. Az első élmény, nem is tudom élménynek nevezzem-e, amikor először ilyen tudatosan vagy féltudatosan tévét kezdtem nézni otthon, az tulajdonképpen azt hiszem két arc, az Józsa Erika és Boros Zoltán, azt hiszem mindmáig, hogyha azt kérdi tőlem valaki, hogy mit jelentett, vagy mivel azonosítanám a romániai tévé magyar adását, akkor az ő arcuk jön be először. Gyerekkoromból még 70-es, 80-as évek,
arra emlékszem, hogy az én nagymamám, aki gépírónő volt, és a Sepsiszentgyörgyi megyei tükörnél volt, ugye ott volt egy nagy, nagyon jó szellemi, ilyen olvasztó tégely, Bogdán Laci, és a többi, és emlékszem, hogy akkor gyerekként felfigyeltem arra, hogy Boros Zoltánt kövessük, és hallgassuk meg, és akkor emlékszem a jazz műsorokra is többek között. És nem lévén, hogy Székelyföldön annyira el voltunk szigetelve, hogy maximum moziban láttunk esetleg egy Vukkot, de hogyha láttuk egy magyar népmesét, azt igazán tudtuk értékelni. Ezt ezúton is köszönöm, és azt kívánom, hogy Isten tartson meg benneteket, és kitartás, és legyetek még. Gratulálok a magyar adás szerkesztőinek, és mindenkinek, aki a magyar adást nézi, és egyáltalán táplálja a magyar adást, hogy igen, megérdemli a magyar adás. Nem csak az születésnap alkalmával, de egyáltalán ez a miénk. Tehát mi ezt úgy érezzük, ezt a magyar adást, hogy ez értünk van és rólunk szól. És ezt mindig így éreztük. Legalábbis én bukarestiként is avval voltam úgymond szocializálva, hogy van magyar adásunk. Kedves nézőink, folytatjuk műsorunkat, szeretettel köszöntök mindenkit. Adásunk második részét hűséges nézőinknek már ismerős összeállítással indítottuk, ugyanis nem sokára 55 éves születésnapját ünnepelheti a Román Televízió magyar adása. A következőkben ugyancsak egy évfordulós megemlékezésről lesz szó, majd újból jelentkezik szembeszéd rovatunk. Vasárnap a bukaresti Kálvinaum református templom építésének 50. évfordulóját ünnepelte a főváros magyarsága. A több mint 200 éves múltra visszatekintő bukaresti református közösség fennállása óta számtalan nehézséggel szembesült, a kommunista rendszerben városrendezés ürügyén lebontották központban levő templomukat. Jelenleg a belvárosi református közösség által használt Kálvinaum templom Bukarest negyedik református temploma, amelyet Románia első modern templomaként tart nyilván a művészettörténet. A Kálvinaum belvárosi református templom közelében 1860-ban a bukaresti református közösség új templomot, lelkészi lakást és iskolát építetett, ugyanis a korábbi fa templomát már kinőtte. A 15 év alatt elkészült csillagos tornyú templom több mint fél évszázadig szolgált a gyülekezet otthonául. Az 1930-as években a román királyi ház kisajátította a királyi palota szomszédságában épült református templomot, így a gyülekezet a közelben telket vásárolt új gyülekezeti hely építésének céljából. Közben jött a háború, a király elmenekült, számizetésbe került, és az egyházközségnek ott maradt a temploma, amelyet végül is 1959-ben az akkori kommunista hatalom, mondván, hogy a király kifizette, ők meg szépen lebontják a templomot, amikor az úgynevezett Szála Palátul itt a kongresszus termet építették. A templomban levő ingóságokat, harangok, orgonát, padokat átvitték a Szöllőskert utcai épületbe, amelyet rövid idő alatt átalakítottak, tornyot is építettek és templommá alakították. Aztán 1972-ben kapott a gyülekezet engedélyt arra, hogy központi helyen templomot építsen. A feltétel az volt, hogy a parókia háta mögött épüljen fel a templom, ne legyen tornya, ne legyen magasabb, mint a környező épületek, azért, hogy ne látszódjon ki az utcára. Az 1970-es évekre nem volt jellemző, hogy egy egyház közösség új templomot építsen. Bukarestben, habár a történészek megerősíteni nem tudják, de közszájon forog egy legenda, miszerint a Kálvinaum építése Kádár János, a Magyar Szocialista Munkáspárt vezetője 1972-es bukaresti látogatásának egyik hozadéka volt. Hallani, én is hallottam, hogy 1972-ben Kádár János
hivatalos látogatása érkezett Bukarestbe, és a látogatás protokollumának egyik pontja az volt, hogy a bukaresti magyarság kapja vissza központi helyen épült és lebontott templomát, vagy azért valamilyen kártérítést. Ugye egy hosszú folyamat, lehet, hogy valahol a levéltárakban ennek nyomát lehetne találni. Tény az, hogy felépült ez a templom rövid idő alatt, hiszen 72-től 74-ig templomot építeni, mégiscsak még manapság sem építenek fel ilyen gyorsan, rövid idő alatt egy templomot. A felépült templomban az első istentiszteletet 1974. október 31-én tartották. Az 50 évvel ezelőtti esemény résztvevői közül ma már csak egyetlen egy gyülekezeti tag volt jelen. Szőlőskertben létezett a templom, és oda jártak sokan. És akkor persze itt is, akkor mikor megnyílt itt a templom, akkor sokan voltunk. És azután is, pláne 90 után voltunk nagyon sokan. Olyan sokan voltunk a nagy ünnepeken, hogy állva volt, szóval sokan álltak az ajtóba. A bukaresti Calvinum gyülekezetének összetétele nagyon változó. Nehéz pontos létszámát meghatározni, hiszen több olyan templomba járó tag is van, aki úgy érzi, bukaresti tartózkodása csupán átmeneti. Így hivatalosan nem csatlakozott a református közösséghez. A hivatalos statisztikák azonban csökkenő közösséget jegyeznek. Az 50 éves évfordulóra készülve átnéztem az egyházi anyakönyveket, és elég furcsa adatokat találtam. Például közel 200 gyereket, 198 gyereket kereszteltünk az 50 év alatt, nem igazán sok ez. Viszont nagyobb számot kapunk, hogyha a halotti anyakönyvet nézzük meg, 1489 vagy 88 temetés volt, 7,5-szer annyi temetés, mint keresztelés, és a házasságkötések száma sem volt túl nagy. Szomorú adat, hogyha azt nézzük, hogy 50 év alatt eltemettünk nem is egy falu népét itten Bukarestbe. Viszont az a tény, hogy a gyülekezet ma is élni akar, és van egy két élni akaró gyülekezet, hiszen a Calvinum mellett ott van a szőlőskerti református gyülekezet is, mutatja, hogy Isten mindig gondot visel az ő népére. A templom 50 éves fennállásának tiszteletére szervezett hálaadó istentiszteleten a Calvinum református hívői először láthatták az egyház közösség számára készült zászlót. A dr. Szekeres Attila heraldikus által bemutatott zászló egyik oldalán a Calvinum református egyház közösség általa tervezett címere, a másik oldalán az erdélyi református egyházkerület címere található. A Calvinum egyházkerület most bemutatott címerén a főnix madár a közösség folyamatos újjáéledését szimbolizálja, míg a szívet magasba emelő kéz a kálvinizmus jelképe. Az utóbbiból ered a közösség jelmondata is, szívemet hozzád emelem, amelynek szövege a pajzs alá került. Egy címer jelképezi a közösséget, tehát itt esetünkben a Calvinum református egyházközséget jelképezi ez a címer. Ha elfogadja mindenki és büszkén viseli, akkor ez nagyon jó, és ez a címer megkülönbözteti másoktól, mert a címernek az a dolga, hogy megkülönbözteti, és egyéniesít. Tehát ez teljesen egyéniesíti, benne van ugyebár a főnix madár, ami az újjáéledés jelképezi, és a Calvin jelképe, tehát mutatja, hogy Calvinumról van szó. Ezt zászlóra emelve még nagyobb becsben kell tartani, mert a zászló is egy színes szimbólum, de az már egy szent jelkép, mert a zászló az már az összetartozást jelképezi. A hálaadó istentiszteleten igét hirdetett Miklósi Mátyás Csaba, a fővárosi Calvinumot is magába foglaló brassói református egyházmegye esperese. Az általa felügyelt egyházmegye Erdély legkiterjedtebb egyházmegyéje, de számtalan feladata ellenére minden alkalommal örömmel érkezik a Calvinum közösségéhez.
Nem is volt olyan esztendő, hogy legalább egyszer ne lettünk volna jelen itt ebben a gyülekezetben. És jó nekünk itt lenni. Fontos nekünk az, hogy eljöjjünk a Kárpáton kívülre ide, ezekhez az emberekhez, akik elszakadtak valamilyen értelemben, vagy bizonyos értelemben az erdélyi magyarságtól, de mégis élni akarnak, és élni akarásuknak bizonyítéka ez a mai nap is. Hiszen tele volt a szívünk, és tele volt a Kálvinneum is ma. Bukarest belvárosi református templom a gyülekezetének élni akarását nem csak az elmúlt 50 év kitartása bizonyítja. Pár évvel a Kálvinneum közössége egy új orgonát is vásárolt, amely a most átadott zászlóval és címerrel együtt a közösség reményteljes jövőjét szimbolizálja. Szembeszéd rovatunk 13. részében Borbély András és Székely Őrs azt feszegetik, hogy bár a mai fejlődési ideológiák a paraszti életformát meghaladott örökségnek tekintik, napjaink válságai arra irányították rá a figyelmet, hogy megfontolandó olyan alternatívák keresése, amelyek az ember munkához, természethez, fejlődéshez való viszonyát gondolják újra, a földért zajló kortárs politikai küzdelmek közepette. Szembeszéd, a Magyar Adás és az Új Szem folyóirat közös műsora, melyben szálirányjal szemben fésüljük a társadalmi hétköznapokat. Mindannyian érezzük, hogy valami nincs rendben, és hogy jobban megértsük a fejünk fölött tornyosuló válságok okait, ebben a műsorban társadalmi problémákat tárgyalunk, és arról is beszélünk, hogyan hozhatunk létre egy a jelenlegitől eltérő világot magunk körül. Már csak az elmúlt hónapok szárassága sem hagyja feledésbe merülni a kérdést, hogy hogyan reagálunk az általunk megváltoztatott természetre. Rendelkezünk-e olyan hagyományokkal, amelyek ma is támpontokat kínálhatnak? A paraszti életformához való visszafordulás, amilyen kézenfekvő egyeseknek, másoknak épp annyira problematikus. Mai adásunkban a parasztság múltjáról és jelenéről beszélgetünk. András, te a Cselédregény, illetve a Mi a Székely című szövegeidben egy nagyon érdekes gondolatkísérletet végzel, amikor így a parasztságról, mint életformáról, kezdve a személyes viszonyoktól egészen ki a társadalmi történeti kitekintőig felvázolsz egy bizonyos ívet, és arra kérnélek, hogy tehát ebből a gondolkodási processből, ebből a kísérletből, ebből a folyamatból idézve fel pár mondatot. Hát a személyessel kezdeném, ugyanis hát talán a múltkori adásban egy picit beszéltünk erről, hogy hogyan alakult akár ilyen osztály szempontból is a saját élettörténetünk, meg a faluhoz való viszonyunk. És hát amikor visszakerültem Kolozsvárra, utána pedig Gyergyóba, ott indult el a fejemben ez a folyamat, vagy ez a nem tudom, kérdés, hogy valamit kezdeni kellene azzal, hogy értelmiségiként ugyanakkor egy ilyen parasztifalusi nem tudom, családból érkezem. És akkor már rendelkeztem valamennyi ilyen társadalmi, nem tudom, ilyen érzékenységgel vagy olvasottsággal, és elég nagy reveláció volt felfedezni az, hogy létezik, vagy hát én feltételeztem, hogy létezik egy ilyen, hogy osztálytrauma, ami tulajdonképpen átöröklődik valamilyen formában. Magamon tapasztaltam ezt az egész kérdést, és ezt próbáltam ebben a Cselédregényben feldolgozni. Tehát nagyon egyszerűen arról van szó itt, hogy az én családom, de ez egy elég tipikus, nem kivételes példa a Székelyföldön, ugye alapvetően egy paraszti család, de hogyha megnézem egy picit mélyebben a történetét, akkor az is látszik, hogy azzal szemben, ahogyan gondolkodni szoktak a faluról, hogy ez egy viszonylag homogén közösség, nem így van, tehát hogy mondjuk még a régi
még ilyen kvázi, vagy nem tudom, ilyen prekapitalista vonásokkal rendelkező falu, és nagyon bonyolultan rétegzett, tehát az én családomban például ott vannak a cselédek és a napszámosok is. A fő különbség ugye az, hogy még mondjuk a paraszt rendelkezik valami fajta magántulajdonnal, amely hát, hogyha nem is tesz lehetővé számára teljes önfenntartás, de azért valami fajta autonómiát, önállóságot jelent. Ezzel szemben a cseléd az ugye az ember, aki nem rendelkezik magántulajdonnal, csak a puszta munka erejével. És az én család történetemben ez az ív megy végig, hogy a cselédi szintről a nagyszüleim fölkapaszkodnak egy ilyen paraszti szintre, aztán pedig a szüleim generációjában végbe megy egyfajta proletarizációs folyamat, tehát ők már inkább a gyári munka fele, vagy az ipari munka fele, tehát a kapitalista munka formák fele tájékozódnak. És számomra igazából személyesen az volt a kérdés, hogy noha ismerem gyerekkoromból, töredékeiből valamilyen formában ezt a fajta paraszti életformát, viszonyulásmódot, akár természethez, munkához, időbeliséghez, stb. De tulajdonképpen már nincsen parasztság. Nem beszélhetünk arról, hogy van egy ilyen típusú, nem tudom, elterjedt csoport, vagy életforma, vagy megélhetési útvonal. De ugyanakkor a történetemben, a személyes történetemben ez ott van. A múltamban ott van, a családomban ott van, a testi reakcióimban ott van, meg a családi hagyományban ott van. Mit kezdünk ezzel? Elkezdjük lehagyni, azt gondoljuk, hogy meghaladjuk ezt, mert fejlődünk, vagy nem tudom mi, vagy valamilyen módon valahogy máshogyan próbálunk viszonyulni. Tehát ez volt a személyes szinten az alapvető kérdés. A másik pedig, ami a Mi a székelyben, vagy a Ki a székely című szövegben van, az ugye alapvetően ehhez kapcsolódóan, de azt a kérdést érint, hogy a székelyföldről, hogyha elkezdünk gondolkodni, vagy én elkezdtem gondolkodni egy kicsit ilyen társadalmi politikai vetületben, hogy van-e valami fajta sajátos szubjektivitás, politikai vagy társadalmi szubjektivitás amögött, amit az utóbbi évtizedekben is többször felmerült, hogy nem tudom, a székelység rendelkezne valami fajta sajátos politikai igényrendszerrel, identitással, hagyománnyal, stb. Tehát, hogy ez működik-e? És hát végül is arra jutottam, amit én egészen visszamentem ilyen koraújkori történetekig, hogy ami nagyon erőteljes és egy több száz éves hagyomány, ez a székelyföldi szabadparaszti életforma és az ehhez kapcsolódó, nem tudom, ideológiák, szokásrendszerek, közösségi gyakorlatok. És az az érdekes, hogy noha a székelység emlékezetében nagyon erős ez a szabadparaszti étosz, igényrendszer, elvárás, akár utópia, ha megnézzük a konkrét történeti folyamatot, akkor azt látjuk, hogy valójában már nagyon korán, tehát legkésőbb mondjuk így a 18. századig már a Székelyföldön is kialakul egyfajta nemesinek tekinthető réteg, és noha jogilag vagy formálisan szabad parasztokról van szó, nagyon sokszor valójában jobbágyi sorba szorulnak vissza ezek az úgynevezett székelyparasztok. Igen, azt hiszem, hogy ezt a kettősséget, amit, tehát ezt élesítem ki egy kicsit a mondandódból, onnan közelítve, hogy azért így a kortárs diskurzusokban amellett, hogy a parasztot azért így elmarasztaljuk, tehát elmarasztalja őt, tehát a paraszti élethelyzetet, létmódot, akár a mostani kapitalista, akár a korábbi államszocialista berendezkedést, tehát igen, a paraszt az egy meghaladandó dolog, de hogy valamilyen szinten két arcú, mert ugye van egy ilyen paraszt nosztalgia, aminek persze mindenkinek a saját gyerekkora is bele játszik, persze említetted azt, hogy te is csak így töredékeiben tudtál hozzá férni, tehát hogyha én is így kutakodok az emlékeimben, így emlékszem még a 90-es években azokra az imankós telekre, amikor kocsiszánnal mentünk, mindenki vágta a disznót, és akkor így eljött így a 2000-es évek közepétől, így a falu meg a város egyre inkább így összeért, tehát így nagyon-nagyon hirtelen söprődött ki ez a dolog, miközben igen, tehát ez nem egy annyira egyszerű dolog, hogy most vagy visszavágyunk, vagy pedig elvágyunk onnan, tehát hogy főleg ez a
a cseléd, meg a napszámos, tehát azért a paraszti létnek van egy ilyen redukált jellege, eszközszerű jellege, nem csak az, hogy az ember így együtt él nagy harmóniában a természettel, tehát sokszor azt érzékelem én is, hogy így falvakon hát így elég eszközszerűen bánnak állatokkal, természettel, stb. De van neked egyébként egy ilyen szakmai közelítésed is ehhez a témához, tehát ha jól tudom, te kutatási témaként foglalkoztál, vagy foglalkozol egy ideje koraújkori témákkal? Igen, igen, ez egy másik aspektusa, tehát én eredetileg koraújkori irodalommal kezdtem foglalkozni, és tehát főképp magyar arisztokrata szerzőknek ilyen self-help vagy önsegítő irodalma, ekkor ez persze vallásos köntösben volt, és arra lettem egyszer csak figyelmes, hogy tehát amikor ők a saját üdvösségükről beszélnek, akkor ezt ilyen gazdasági köntösben teszik meg, tehát így a gazdasági felhalmozás, a gazdasági vagyongyűjtésnek a metaforikáját használják, és akkor azt mondtam, na álljon meg a menet, egy kicsit nézzük meg, hogy milyen társadalmi jelenségek, milyen mozgások játszottak le így abban a periódusban, és hát arra lettem figyelmes, hogy ez a 16-17. Század, tehát itt intenzív konfliktusok, vagy fogalmazunk kicsit karcosabban, intenzív osztályharcnak volt ez a terepe, így a parasztság és az arisztokrácia között, tehát urbéri viszonyokról, jobbágy, telkekről, parasztok szabad költözködéséről, és nagyon sok esetben az volt a pattern, hogy ezek a küzdelmek együtt jártak tehát az ilyen vallási tehát a korszaknak a domináns ideológiai elbeszélése, ez a vallásháború, reformáció felekezetesedés volt, tehát mindenki arról beszélt akkoriban, inkább most, ahogy a genderről beszél mindenki. Na de lényeg az, hogy ez a kettő így valahogy így együtt járt, és akkor vajon mi a viszony a kettőjük között? Mert hogyha az ember megnézi ezeket a klasszikus marxista tipológiákat, akkor ugyancsak abban az értelemben, hogy a parasztság egy ilyen elmaradott dolog, azt mondják, hogy jó, oké, tehát osztályharcos a tartalma, de még vallási köntösben, még nem tudták ezt így kifejezni. Tehát itt van ez a leminősítés. Miközben ennek a viszonynak a jellegéről, tehát a paraszt küzdelmek, földküzdelmek és a vallásnak a szorosabb kapcsolatáról, tehát azért születtek elég jó munkák, tehát ott van például Ernst Bloch-nak a Münzer Tamás a forradalom teológusa, kifejezetten a nagy német parasztháborúra vonatkozó munkája, de hogyha a magyar kontextust nézzük, akkor a Dózsa felkelésről például Szűcs Jenő írt egy igen jó tanulmányt, hogy lehetett a paraszt felkelés ideológiai háttere. És ez nekem is nagy újdonság volt, amikor például azt mondta, hogy van egy ilyen népi keresztes eszmekör, ami tulajdonképpen tehát ilyen ferencesek, tehát obszerváns ferencesek terjesztették főleg itt ezt a dolgot, tehát azt mindenképpen láthatjuk, hogy ferences rendnek ez a társadalomkritikus, felsőbbséget megkérdőjelező, az egyház vagyontalanságához akartak ők visszatérni, és ami talán a legfontosabb, hogy áthuzalozni ezt az ember-természet viszonyt, ugye ott van Assisi Ferencnek ez a nap himnusza, tehát ez a testvériség gondolati köre, és hogy ez egyszerre volt nagyon bensőségesen személyes, de ugyanakkor politikai is, hogy tehát az, hogy meg akarták szüntetni az egyházi elöljáróságot, de hogy ennek folyamányaképpen meg a világi hatalmat is, és hogy ez a Dózsa felkelésben még kiegészült, surprise, surprise, a Székely Libertas eszménnyel, amit ugye Dózsa hozott, tehát ami egy ilyen nivellálást jelentett volna. Tehát ez volna. A igen, tulajdonképpen, igen. Pozíció. Ez egy érdekes kérdés, hogy vajon ez egy ilyen előpolgári ideológia, vagy mondjuk ez a típusú a történelemben újra meg újra felbukkanó egyenlőség és testvériség eszmény jelenik itt meg. De hogy azon gondolkodom, hogy
hogy olyan távolinak tűnik ez az egész Dózsa történet meg korajukor talán a hallgatók számára, de érdemes arra gondolni, hogy a Dózsának a története azért érdekes, hát, ha gondolunk akár tényleg a tananyag szinten a Petőfinek a Dózsa verseire, Adinak a Dózsa verseire, tehát a modernitásba is ez áthúzódik ez a történet. Hát, sőt, egészen a Tanácsköztársaságig, tehát ott vannak azok a híres Derkovics ikonográfiák, igen. Tehát hogyha forradalomra gondolunk, vagy felsőbbség elleni küzdelemekre gondolunk, akkor alapvetően Dózsa az, aki mindenképpen a tüzes trónnal és a vaskoronával így beugrik számunkra, és tényleg Petőfitől Székely Jánosig. Népi küzdelmeket, a népi harcot, a népi lázadást jeleníti meg, és hát ott látszik ez jó, hogy szerintem egy picit ilyen, most le fogom egyszerűsíteni, de hogy van egy ilyen tudathasadásos nemzeti öntudatunk, vagy nemzetképünk, tehát sokszor az látszik, hogy a nemzeti történelemről, a múltról inkább egy ilyen nemesi nemzetfogalomban gondolkodunk, és akkor van ezzel egy szembenálló változat, ami ugye ezt a népi, a paraszti történelemről, az alul lévőknek, a dolgozó embereknek, a névtelen tömegeknek a történetéről szól, és valahogy az ilyen kibékíthetetlennek látszik nagyon sokszor a magyar történetírásban is, vagy akár ezekben az önmeghatározásokban. De hogy ha jobban megnézzük, akkor tulajdonképpen mindkét történet, mind a népi, nem tudom, nemzetfogalom, mind a nemesi típusú nemzetfogalom még egy olyan keretben foglalkozik ezzel az egész kérdéssel, hogy valahogyan az az alapja, hogy valahogyan a nemzetállami projektnek a részeként kezelik a parasztságot. Tehát, hogy amikor mondjuk, hogy paraszt, akkor mindig ez a típusú a folklór és a, nem tudom, a népi, nemzeti hagyományok egyvelege játszik szerepet, és ezt azért emelem ki, mert hogy én azt látom, hogy ennek tulajdonképpen vége, tehát, hogy ebben az értelemben már tehát hogy mondjam, az államnak, az állam iparosítási projektjeinek, ahogyan az a 20. században lezajlott, az volt a lényege tulajdonképpen, hogy hozzájárult az állam ahhoz, hogy a parasztságot megszüntetni, és átjátszani tulajdonképpen az ipari tőkének. Tehát említetted itt ezt a kapitalista példát itt a félperiférián, de lehet mondani akár angliai példát, hogy mondjuk a liberális demokrácia kiépülés, akkor egy ilyen nagyon fontos ideológiai pattern volt, vagy szlogán volt az, hogy meg kell szüntetni a parasztságot, hogy eljussunk a liberális demokrácia vágyálmához, de közben ugye az angol gyarmatbirodalom működött, és az angol élelmiszernek 20%-át az indiai parasztok termelték meg, tehát hogy érdekes módon a nyugati életforma modell az egy picit arra épül, hogy szüntessük meg a parasztságot nyugaton, vagy a centrumországokban, de a perifériákon töredezett formában tartsuk meg, persze kizsákmányolt formában. Igen, tehát itt annyit közbe is vetek, ne haragudj, hogy tehát maga ez az elképzelés, tehát amit úgy szoktak mondani, hogy egészen feudális állapotok uralkodtak a 19. század végig, ezek valójában nem feudális állapotokat jelentettek, hanem tehát már a 17. században bekapcsolódnak a világpiaci rendszerben, tehát egy piacra termelő kényszermunkává alakult a jobbágyság. Tehát lehet, hogy formájában még talán paraszti, de tartalmában mindenképpen betagozódott ebbe a kapitalista rendszerbe, tehát hogy itt hát igen. Igen, tehát a kapitalista rendszer az is szépen terjeszkedik, még néha vannak szigetek, aztán azokat is elfoglalja szépen, de hogy amit én hangsúlyoznék ezzel kapcsolatban, hogy mi az egyik leglényegesebb dolog, tehát mi a parasztságnak a társadalmi feladata, tehát tulajdonképpen az élelmiszer termelés, az élelmiszer önrendelkezésről van itt szó, tehát a parasztság látta el, és látja el mai napig nagyon sok Európán kívüli földrészen élelmiszerrel a társadalmat. És amiről ez a harc szól, az az, hogy próbáljuk meg egyrészt elválasztani a földtől meg az erőforrásoktól a parasztokat, az élelmiszert a globális északnak az ipari élelmiszertermelésére állítsuk rá, tehát ipari élelmiszertermelés történjen, és a felszabaduló
parasztságot pedig olcsó munkaerőként szépen ott mozgassuk a globális rendszerbe. Tehát ugye ez azért nagyon fontos, mert hogy az, hogy hogyan viszonyulunk a parasztsághoz, mint életforma lehetőséghez, az például nagyon szépen összefügg a globális munkamigrációs kérdéssel, mert valójában a migrációnak az egyik nagyon fontos, nem tudom, ilyen mozgatórugója, az pont a parasztságnak, a globális parasztságnak a kisemmizése. Tehát csak azt akartam mondani, hogy igazából ma a parasztkérdést globális értelemben érdemes néznünk, mert hogy azt látjuk, hogy itt a félperiférián gyakorlatilag megszüntette mostanra az elmúlt 30 év neoliberalizmusa a parasztságot. De tulajdonképpen még a mai napig igaz az, hogy a globális élelmiszer többségét önfenntartó parasztok termelik meg, és egy nagy harc van a között, hogy az ipari élelmiszer termelés ezt le fogja tudni győzni, vagy nem. Tehát, igen, persze nem itt Kelet-Európában, mert ezért jó ez a globális perspektíva, mert ami innen látszik, tehát itt már többnyire be vagyunk tagozódva ebbe az ipari rendszerbe, tehát ahhoz, amit az előbb mondtál a migrációval, tehát ezt úgy lehet szemléletessé tenni, hogy oké, itt Romániában toborozzák a munkaerőt, elmennek Hollandiába, ahol teljes mértékben gépesített a mezőgazdaság, elmennek, megtermelik a paradicsomot, és a vendégmunkásnak a családja az ott megtermelt paradicsomot megveszi a Lidlbe, vagy az Auchanba, vagy más típusú ilyen élelmiszerláncokba, amik megint csak külföldi tulajdonban vannak, de itt egy kicsit tisztába is szeretnék tenni valamit, hogy mondtam azt, hogy külföldi tulajdon, mert nagyon gyakori azért ebben a mostani romániai vagy kelet-európai közbeszédben a gazdáknak egy ilyen fetisisztikus elbeszélése, hogy most akkor azt mondjuk, hogy például itt van ez a zöld átállás, és akkor meg kell védeni a gazdákat ez ellen. Tehát mi történik itt valójában? Tehát az történik, hogy azok, akiket ezek a narratívák így gazdákként emlegetnek ma, ezek nagyon nagy többségében agrárvállalkozók, és ugyanúgy ezt a, tehát az általad már említett iparosodott mezőgazdaság, tehát az árutulajdonon alapuló élelmiszer termelést és ennek a hosszú elosztási láncokon keresztüli elosztását célozzák meg. Tehát gondoljunk csak a romániai juhtenyésztésre, tehát főleg tehát arab országokba exportálunk juhot, miközben gyakják le a környezetet a juhtartáson keresztül. Tehát, hogy amikor gazdákról beszélünk, akkor mindig tegyünk egy ilyen különbségtevés, hogy most valóban azokról beszélünk, akik tehát ez a kis élelmiszertermelés, amely a világban ugye állításod szerint még mindig a többség, vagy ez az agrárvállalkozók, tehát hogy most ne dőljünk hát igen, be, igen, valószínűleg itt van egy ilyen, hogy azért az emberekben, vagy legalábbis a Székelyföldön szerintem van egyfajta nosztalgia, paraszti, nem tudom, életforma iránt, bármit is jelentsen ez, és akkor ezzel, hogy így gazdaként keretezik, akkor ezt az emberek úgy értik, hogy hát ez ugyanaz, ez a hagyományőrzés. Persze, lenne. De ez elfed egy nagyon érdekes problémát. Tehát én a kalotaszegi régióban élek, és ott több, hát valóban ilyen kisebb háztáji gazdával elbeszélgetve jutottam arra a következtetésre, hogy ott az történik, tehát hogy ez a nagy gazda lobby elfedi azt, hogy valójában nincs, aki megművelje a földeket. Tehát, hogy az történik, hogy vagy bevonják az ipari rendszerbe, itt mondjuk Dél-Románia látványosabb ebből a szempontból, mert hogy ott azon a környéken, már mint Kalotaszegen, több az ilyen kisebb szétdarabolt foghí telek, tehát hogy vagy az van, hogy a földek bekerülnek egy ilyen ipari körforgásba, ipari termelésbe, vagy az van, hogy egyszerűen halnak ki az öregek, és ugye mivel ugye van ez a globális piaci ár, ami azt mondják, hogy a piac láthatatlan keze, de valójában, tehát itt állami, meg ilyen különböző szervezetek, mind az EU, tehát ilyen tehát támogatásokat nyújt, és a termelési költségek 60%-ával is leszorítják, tehát ez, amit úgy hívnak, hogy az olcsó élelmiszer korszaka, aminek mostanában kezd vége lenni. Szóval az a nagy probléma, hogy hiába van egy ilyen nosztalgia, hogyha valójában nincs, aki megművelje a földet. Tehát, hogyha nem történik meg az, hogy folytatódik, és folytatódik ez a kisebb léptékű mezőgazdálkodás, és ezért jó, még egyszer mondom, ez a globális példának a beemelése, mert hogyha egy olyan környezetben vagyunk, ahol a paraszt
Tehát ez a folyamat nem most kezdődött amúgy 30 éve, hanem már az államszocialista iparosítási projektek így egy kicsit a saját képükre formálták. Hát igen, ahogy azt mondod, hogy benne vagyunk ebben a fejlődési ideológiában, és szerintem itt ez egy kulcsmozzanat, ez az ideológiai mozzanat, hogy ugye egy picit, ezt nem szoktunk reflektálni rá, de ugye amikor arról gondolkodunk, hogy milyen a jó élet, akkor észrevétlenül is egy olyan típusú jó életet gondolunk jó életnek, amely egy picit ez a nyugati típusú fogyasztói, kényelmi, nem tudom, életforma, és amikor viszont ezekről a válságokról, környezeti válságról, meg klímaválságról, meg hasonlókról gondolkodunk, akkor azt lenne fontos látnunk, hogy itt, vagy a parasztságról gondolkodunk, azt kellene fontos látni, hogy van-e valamilyen fajta van-e valami fajta legalább inspirációs forrásunk arra vonatkozóan a parasztságból kiindulva, amivel rendelkezünk, mint hagyománya, vagy valami fajta tudással még talán, hogy ezzel a nyugati típusú kapitalista, nyugati típusú modernizációnak, vagy kapitalizmus által sugalt, vagy oktrojált jó élettel szemben kialakítani valami fajta más jó élet elképzelést. Mert az az érzésem, hogy gazdasági kérdések ide vagy oda, de az emberek alapvetően bele vannak kényszerítve abba, hogy a jó életről bizonyos megadott standardok szerint gondolkodjanak. Van például ez, amit említenék, ez az agrárizmusnak is nevezett mozgalom, amely például arról szól, hogy megpróbálják fölemelni azt, amit vidéki életnek neveznek, és amihez mindig társul egyfajta ilyen leértékelő, vagy egy ilyen, nem tudom, anti-intellektuális, vagy nem a kiteljesedett életnek a szimbólumaként használják nagyon sokszor ezt a vidéki életet. Tehát ez az agrárizmus ezt próbálja megfordítani, hogy megmutatni, hogy valójában a vidéki élet, a mezőgazdasági élet, a földhöz való viszonynak a más formái, a levegőhöz, a vízhez, azokhoz a, nem tudom, ilyen élőhelyekhez való viszonynak a formája, mert a kapitalizmus egyszerűen csak áruként kezel, tehát a föld áru. Hát igen, és a kortárs globális paraszt küzdelmek szintén hangsúlyozzák a földhöz jutás aspektusa mellett azt is, hogy a földdel itt van egy együttmunkálkodás is. Tehát azok az elképzelések, amik állampolgárságot adnak, vagy polgárságot a levegőnek, a természetnek, szintén ezt a fajta paradigmaváltást jelzik, hogy mi itt a természettel valahogy együtt kell ezt csináljuk, tehát hogy nem föltétlen csak arról van szó, hogy most akkor ugyanazokban a megkövesedett tulajdonközpontú, áruközpontú logikákban foglalkozunk a parasztság, a föld, megművelése és az élelmiszerek redistribúciójának a kérdésével. Azt hiszem, hogy itt van egy, lehet, hogy ez ilyen összefoglalásként is jó, kicsit megint csak leegyszerűsíté leszek, de azt hiszem, hogy nagyon mély hagyományai vannak, akár a keresztény tradícióban, akár a nyugati modernitás tradíciójában, annak, amit az ember és a természet közti ilyen ontológiai vagy lételméleti szakadéknak írhatunk le. Tehát azt szoktuk gondolni, hogy az ember azért alapvetően valami egészen más, mint a természet. És ez egy nagyon erőteljes nyugati, nem tudom, ideológia. Valahogy a nyugati civilizációnak az egyik motorja, összefügg a nyugati szabadságeszménnyel is bizonyos értelemben. És hogy valószínűleg ennek a kritikájára van itt szükség, és ehhez lehet, hogy adnak támpontokat nekünk ezek a kortárs válságok, tehát hogy meg kellene próbálnunk ezt bonyolultabbnak látni az ember-természet viszonyát. Igen, de hogy a bonyolultan látáson túl még talán egy kicsit így a nézők fele is kiszólnék így zárásként, hogy tehát ezt a nyugati típusú jó életen túl talán a paraszti életnek a nehézségei fele gravitálni, hogy minden nézőt megkérek, vagy felkérek arra, hogy következő nyáron, ha teheti, egy-két hétre, egy-két hónapra menjen el egy parasztgazdához segíteni, hogy egy kicsit lássa ezt a más életet is. Még egyetlen egy gondolat jut nekem ide eszembe, hogy azt hiszem, hogy tehát a természethez való viszonyból szerintem azt is meg lehet itt egyébként tanulni egy picit, hogy az, hogy erőszakot követünk el, az, hogy például állatokat ölünk, lehet, hogy ez elkerülhetetlen,
De már az jó lenne, hogyha tudnánk, hogy amikor ölünk, ölünk. Ez egy nagyon fontos, nem tudom, ha tetszik, morális vagy kulturális feladat lenne, hogy ne kezeljük teljesen tárgyként, vagy teljesen csak erőforrásként a körülöttünk lévő, nem tudom, természetet, élőlényeket, amire azért elég és sőt, még abban a fajta paraszti tradícióban is jelentkezik ez, ami hozzánk a leginkább hozzáférhető, mert ezt már megérintette ez a típusú piacra termelő vagy iparosodott paraszti gondolkodás. Tehát igen, ezt mindenképpen érdemes hangsúlyozni, hogy veszteségek elkerülhetetlenek, a nehézségek elkerülhetetlenek, de felelősséget kell értük vállalnunk. Az e-havi szembeszédben arról beszélgettünk, hogy a mai fejlődési ideológiák a paraszti életformát meghaladott örökségnek tekintik. Napjaink egyre erősödő válságai azonban arra irányították rá a figyelmet, hogy a nyugati kapitalista jó élet elképzelésével szemben megfontolandó olyan alternatívák keresése, melyek az ember munkához, természethez, fejlődéshez való viszonyát gondolják újra a földért zajló kortárs politikai küzdelmek segítségével. Vagy ahogy Dózsa György fogalmaz, korpázd a bestjét. Kedves nézőink, mára megköszönjük figyelmüket. Ne feledjék, holnap délután 3 órától ugyancsak itt, az Egyesen újabb magyar adást láthatnak, de addig is ajánlom figyelmükbe rögzített adásainkat és a műsorainkat illető egyéb információkat, melyeket a Magyar Adás nevű Facebook profilunkon és a YouTube csatornánkon találhatnak meg. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottak, a holnap délutáni viszontlátásra. Nekem az szokott nagyon furcsa lenni, hogyha egy szakmabeli kvázi úgy értékel valamit, mint egy laikus. Tehát hogyha valaki, aki 7. alabárdos tudja azt, hogy 19 nap alatt 0 túlórával milyen lehetőségek között született meg ez a film, és akkor számon kér olyan dolgot, amit egy néző persze megkérdezheti, mint tudom, én megmutattam, amikor először a feleségemnek, nagyon ő építész, és semmi köze nincsen ez. Mondta, hogy jó, de neki úgy hiányzott, hogy az elején egy kamera úgy berepülje a teret, hogy minden áll. Mondom, igen. Hát az nekem is hiányzott, hogy egy kamera berepülje a teret. Tehát, hogy ugye mihez vagyunk szokva, igen. Amerikából, hogyne, persze, hát berepülje a teret. Na, de ezzel semmi problémám nincsen, mint néző igény. Egy szakmabeitől viszont azt mondom, hogy várjálj már meg egy pillanatra. Hát neked tudnod kell, hogy ez nem azon múlik, hogy én szeretném-e, vagy én ki tudom-e találni, meg tudom-e írni. Technikai sport. Az Artera jelentése fő ér. Az eként működő és lüktető alapítvány a Mives Emberek Sokadalma Népművészeti Fesztivállal, a kézművesség generáció kinevelésével, színes és változatos hagyományőrző programjaival, valamint a feledésbe merülő szakmák újjáélesztésével, népi kézműves képzésekkel írta be magát a köztudatba. Magyar szerkesztőség nagy tekintélyt vívott ki magának a televízión belül is Bodor Pál főszerkesztése idején. Azért, mert szívesen jöttek ide
a munkatársak, román kollégáink, operatőrök, vágók, mert tudták, hogy itt megbecsülik a szakmai tudást, és a minőség az egyik legfontosabb tényező. És azt is tudták, hogy, és tudtuk mi, hogy a kép átütő ereje közelebb hozza a szívekhez, a lelkekhez a tartalmat, a mondani valót. Ezt tetováltam magamra, hogy you are right, hogy igazad van. És jönnek az emberek, és kezdenek veszekedni, vagy részegek jönnek, és kötekednek, és igazad van. És azóta egy verekedésem nem volt, egy konfliktusom nem volt, egy viszályom se, egy veszekedés, semmi nem volt. És a végén, akik azelőtt ellenségként viselkedtünk egymással, most minden nap beszélünk. Tedd fel a kalapodat, lássuk, hogy nézel ki vele. Szereted láthatóan. Igen. Ez jellemez téged, ugye? Életfája